Ez a faluház, ami idén lett 50 éves. És azért faluház, azért nevezte el így a népnyelv, mert az összesen 886 lakásában legalább egy átlagos, méretes magyar falunyi ember él. ...315 méter hosszú, 15 lépcsőház, és az azt jelenti, hogy összesen 15 házszámot is jelöl itt a Flórián tér hátsó részénél. Ebből az is kiderül, hogy hol vagyunk, tehát Óbudán, a Flóriánnál, szembe az Árpád híd, ami 1950-ben adtak át, és ezzel egy új kapu is nyílt az akkor még régi alacsonyházas Óbudára, és ezzel a Flórián maga is egy forgalmas közlekedési gócponttá vált. És az 50 év azért is nagyon érdekes, mert annyi félreértés és véletlent és máshogy alakulást hozott. Például a faluház nagyon híres a kilátásáról, ugyebár remekül látni a házból nagyon-nagyon messze egészen el Pestig. Ez is egy véletlen volt, ugyanis elé tervezték a lakótelep központját, a fórumot, 3-20-30 emeletes toronyházzal, tanácsházával, kultúrházzal, és ebből mind-mind nem lett semmi, emiatt van viszont most az a hatalmas nagy zöld terület és óriás parkoló. Először csak 5-6 emeletes házakat terveztek ide, aztán később az építészek már magasabb házakba gondolkodtak, sőt olyannyira, hogy például a közúti közlekedést is alagutakon gondolták elvezetni. Az óbudai lakótelep 1968 és 75 között épült fel, elsősorban szovjet paneltechnológiára építve, egyébként itt épült fel 66-ban az első magyar házgyár is, természetesen szovjet mérnökök segítségével, szovjet technológiával. Ez a panel egyébként egy átvett francia panel volt, már lebutítva, aztán a szovjet verzióban ez még csak tovább egyszerűsödött, hogy úgy mondjam, és aztán ebből adottak később a panellal, a magyarországi panelekkel kapcsolatos folyamatos problémák. Abból a bizonyos, megjósolt 40 éves élettartamból már 38 eltelt, mire 2008-ban jött a ráncfelvarrás, egy teljes általános felújítás. Az azt jelentette, hogy a falak és a tető tisztendi szigetelést kapott, 1800 nyílászárót cseréltek ki az épületen, a tetőre pedig több mint 100 napkollektor került, ami teljes mértékben kiváltja az óriás ház melegvíz szükségletét, és persze, ami még fontos, hogy csökken vele a rezsi. A ház, ami a legfeltűnőbb természetesen kívülről, hogy teljesen új színeket kapott, megszűnt az egyenszürke, és általában ekkoriban szűnt meg a lakótelepeken is, ugyanis általános tapasztalat volt, hogy a nem utcaszerűen telepített lakótelepeken nagyon nehéz megtalálni egy-egy házszámot. Ezért elterjedtek az élénk színezések, az óriás figurák, esetleg óriás számok, amik maguk a házszámot jelölték. A faluháznál egy kékes-zöldes színt kapott, a régi Óbuda egyik szimbólumának egy ilyen felnagyított motívuma került rá, és ez pedig a kék szőlő, illetve a szőlő levele. A hátsó utca egyébként nem véletlenül szőlő utca, hiszen itt régen szőlőtermelés folyt a domboldalakon. Visszatérve a színezéshez, a lábazat is színes lett volna, de a lakók külön kérték, hogy legalul egységes színt kapjon, és így lett ez az egységes, furcsa zöldes szürke, aminek egyetlen oka van, hogy így lehet hatékonyan és gyorsan védekezni a lakótelepeken egyébként szokásos graffitizés és tegelés ellen.